the Norwegian students here wanted to start a charity project that we could volunteer in. And when there was a group of students that went to Romania in 2006, and they just felt that the warmth and how these people are really helping the children that live in these homes. Jó dolog jónak lenni, jó dolog jót tenni. Tehát én merem állítani, hogy az a puszi, az a röpke kis puszi ettől a bajba lévő kis vergődő gyerektől, hát hogy mondjam, jobban esik az embernek, mint akármekkora nagy finom vacsora, vagy bármi. Tehát én hiszem, hogy ezért is hiszek a szeretet végső győzelmébe, mert azt tapasztaltam, hogy nem csak én, hanem másnak is jó dolog jót tenni, jóságos lenni, irgalmas lenni, lehajolni a bajba lévő élethez. ...92-ben nagyon sok koldus volt már a Déván, templom előtt is, máshol is. Ezeket a gyerekeket én sajnáltam, és nagyon sokszor vasárnap mise után meghívtam egy ebédre, zuhanyoz le, itt van egy kis trikó, menj, vedd fel, és hát úgy mondjam, hogy ha egyszer befogadja őket az ember, akkor utána már nehezebben mennek el. És volt egy táborunk, egy hetes táborunk, tábor végén mondtam, na puszi gyerekek, menjetek haza, és azt mondták, mi nem csinálunk egy éves tábort. És akkor hát végül erején ez kicsit furcsának tűnt neked, de aztán megcsináltuk az első éves tábort, hát most már 18 éve mint táborozunk. Tehát gyerekektől jött a gondolat, nem tőlem. Hát én mindig azt szoktam mondogatni, ez olyan, mint egy edzőtábor. Tehát ugye gondolom valaki azért iratkozik be egy fotballedzésre, vagy kézilabdaedzésre, mert bajnok akar lenni. Én mondtam a gyerekeknek is, aki hozzánk beiratkozik, nekem mindegy, hogy mibe, de valamiben akarjon bajnok lenni, valamiben akarjon nagyon jó lenni. És éppen ezért tehát az együtt töltött időt hát eléggé próbáljuk kihasználni, tehát hogy minél többet tényleg szellemileg is, de fizikailag is, hogy fejlődjenek a gyerekek. Szépen, mintha itt lenne a nevelő. Akkor mi legyen meleg? Isten hozott mindenkit a Gálos Petri otthonban, ez a
Csaba testvér 16. bentlakó otthona, és a Szent Háromság nevet kapta. 2009. szeptemberében indultunk, 17 gyerekkel, jelenleg 21-en vagyunk, de ha jövő héten visszajöttök, akkor már 24-en leszünk. Én Fellegikató vagyok amúgy, és Budapestről érkeztem, és most átadom a szót a házvezetőnek. Nagy Edith vagyok, D-ban voltam nevelő az elmúlt 2 évben, most már tavaly áprilistől vagyok itt Gallos-Petriben. 3 helységről vannak gyerekek, Székelyhíd, Mihályfalva és Nagykagya. A székelyhídi napközi otthonunkból, amelyik olyan családból van, hogy a napközi otthonban nem tudják tovább tartani, akkor átadták nekünk. Ha annyira rossz helyzetben van a család, hogy már nem tudnak enni adni a gyereknek, láttuk, hogy nincs áram, nincs víz a lakásokban, akkor a legsúlyosabb helyzetben lévőket Erzsike néni tovább küldi hozzánk, vagy Nagyszalontára, és akkor mi befogadjuk őket. Azt az állam támogassa, viszont minket mi teljes adományból élünk. Jelenleg olyan közel 2000 gyereket gondozunk egész Erdély területén, hát több mint 50 helységben. A gyerekek ilyen 8-10 fős kis szociális családokban vannak szervezve, 18 ilyen benlakó otthonunk van, és körülbelül még 1000 gyerek van a több mint 40 napközis otthonban. Tehát így lesz a 2000 gyerek. Tehát a 2 típusú gyerekvédelem van, a benlakó otthon, akik nagyon ritkán, vagy egyáltalán talán nem járnak haza, és a napközis otthon, ahonnan gyakrabban hazajárnak, akiknek valamilyen rokonuk van még, nagymama, nagynéni, vagy anyuka, vagy apuka, és hát azok mondjuk haza is mehetnek, tehát így lesz a 2000 gyerek. Ebben az épületben van a Böjtök Csaba által vezetett Szent Ferenc Alapítványnak egy 2 napközis csoportja. Ez egy régi épület, több mint 100 éves, de egyenlőre itt kaptunk helyet. Sok olyan gyerekünk van, akinek még a keresztlevele sincs, meg az anyakönyvi papírja se, és nem mehet se óvodába, se iskolába. Ez a kézmosóhelyünk, mikor gyerekek megérkeznek, itt mosnak kezet. A kicsik úgy, hogy megemeljük őket, és akkor egyik tartja a gyereket, másik dörzsöli a kezét, mert fekete a kezük. Fogmosási lehetőség sajnos csak ennyi lehet. Tehát nincs más lehetőség. Itt a lefolyó is, hogyha nagyon meggyűl benne a víz, akkor a lefolyónk az elkezd folyni. Tehát igyekszünk, hogy a tisztaságot, a higiéniát azt biztosítsuk, mert bizony nagyon sok gyerek úgy kerül ide, hogy nem is ismeri a vizet, vagy egyáltalán nem tud mosakodni, vagy nem tudja a WC-t használni, és ez mind a nevelő feladata, hogy ezekre megtanítsa a gyerekeket. Igyekszünk minél tisztábban tartani a szánkat. Elég sok gyereknek szuvas, fekete vagy romlott a foga, tehát igazából itt a mi családunkban is észleltük azt, hogy egy fogorvosi ellenőrzés vagy vizsgálat rájuk férne. Az alapítványnak 2 felszerelt fogorvosi rendelője van, az egyik Déván van, tehát az a Dél-Erdély régiótnak az ellátását hivatott ellátni vagy végezni, és a másik pedig Székelyföldön, Szovátán van, tehát per pillanat 2 van, de tervbe van véve, amennyiben ez szépen tovább folytatódik, egy további rendelőnek a megnyitása is. Van jócskán kezelésre szoruló fog, ami hát abból áll akkor, hogy elviszik őket a rendelőkbe, az alapítvány rendelőibe, és akkor az ott dolgozó kollégák elvégzik a szükséges beavatkozásokat. Hát ez, mivel önkéntes alapon működik, ez igazából akkor történik, amikor a kedves kollégák ráérnek erre, és ezt kellene azért egy kicsit még tovább fejleszteni, hogy folyamatossá tenni az ellátást. Nem lesz könnyű! Az első dolog a fogkefe, megfelelő minőségű fogkefe, olyan, ami nem egyszer használatos, és igazából nem lehet vele rendes munkát végezni. A puha és a közepes erősségű fogkefére gondolok itt, mert gyermekeknél az erős szőrű fogkefét azt abszolút nem lehet használni, sőt, sok esetben felnőtteknél sem.
az aminfluorid tartalmú fogkrémek, és nyilván, hogy ennek a rendszeres használata. És ezen kívül, mivel hát prevencióval azért mindent nem tudunk, hát a kialakult problémákat nem tudjuk orvosolni, mivel itt elsősorban nem fogpótlásról beszélünk, hanem konzerváló és endodonciai kezelésekről, hát az ehhez szükséges anyagok, amik a gyógyszerek, antibiotikum, injekció, érzéstelenítő, ezekre mind szükség van. A rendelők, tehát a dévai rendelő az per pillanat kölcsönből van megfinanszírozva, úgyhogy ha ebben is tudunk összefogni és segíteni, hogy ezt kifizessük, az is természetesen egy nagyon nagy segítség lenne, de az állandó ellátásban a gyógyszer, a tömőanyag és fogkefék, fogkrém, ezek nagyon-nagyon fontosak. Azért mosunk fogat, hogy ne legyen rossz, miért megrotad, és akkor megbüdösödik, és kiesik. Ki akarja megmutatni ezen, itt fent, hogy a tik mostok a fogatokat most? Egyszer így, aztán meg így körbe. Jó. Aztán kitártsuk a szánkat. Fix úgy kell fent is csinálni, mint lent, aztán úgy. Where do you go with your broken heart and soul? And what do you do with the left over you? And how do you know when to let go? Where does the good go? Where does the good go? Look me in the eye and tell me you don't find me attractive. Look me in the heart and tell me you won't go. Look me in the eye and promise no love's like I love. Look me in the heart and unbreak broken, it won't happen. It's love that leaves that breaks the seal of always thinking you would be real happy and healthy, strong and calm. Where does the good go? Where does the good go? Where do you go in your love? We go there to play with them and to spend time with them, to give them the experience that someone are caring. And we also teach them stuff. Last year we had a toothbrushing course with them, teaching them how to brush their teeth properly, because every time we go there we can really see that the dental hygiene is very poor. Mindig azt mondom, hogy ha valaki pontos, fegyelmezett, rendes, akkor ilyen emberre mindig van szükség a világba. Tehát én próbálom őket jól, mind a kést jól kifenni, tehát hogy ügyes, talpraesett gyerekek legyenek. Hát a szívem minden melegével köszönöm azt, akik támogatnak bennünket, tehát az egyetemistáknak is, de minden jó szándékú embernek. Aki nem hiszi, hogy milyen sok jó ember van az a világon, az kezdene el valami jót tenni. Tehát én megtapasztaltam azt, hogy igenis az emberi jóságból meríthetünk erőt a reményhez, a holnaphoz. Isten áldja mindazokat, akik azt a nehéz munkát nekünk, hát hogy mondjam, ebben segítenek, társaink, partnereink. You are not alone. I am here with you. Even when you're scared, I'll never leave you. Standing in a storm, making it insane. Once again, I will try to unchain you, but you open your eyes to the sky and whisper that you are so